Rudolf Steiner neve ismerős, Waldorf iskola, antropozófia. Ő használta először a biodinamika kifejezést, mégpedig a mezőgazdaságban. Tehát a biodinamikus mezőgazdaság az azt jelenti, hogy a holdnak, a földnek, a napnak a természetes ciklusaival harmóniában vetjük, aratjuk, gondozzuk a növényeket. Ami ugye jó ötletnek tűnik, mert hogy ők sok millió, milliárd év evolúciós során ezt szokták meg. Hát így alakultak ki, így evolválódtak, hogy ahogy a nap jár, meg ahogyan a föld forog, az ő életciklusok ezzel van harmóniában. Most, amikor a második világháború környékén ugye egy világméretű éhínséggel kellett az emberiségnek szembenéznie, akkor tényleg a túlélés záloga volt, hogy feltaláltak a műtrágyákat, ahol egy ilyen nagyon nagy terméshozamot lehet relatíve rövid idő alatt elérni. Viszont hát ugye általában a manipulációnak mindig van egy hátulütője, mert ezt a frányi idegméreg hatást azt azért úgy nem hiányozna, ami a műtrágyáknál van. Tehát ennek mindig van valami hátulütője, hogyha a természetnek a ciklusaiba beleszólunk, meg ugye a föld kifárad, meg mindig lesz egy hátulütője, akkor az úgy kellett a túléléshez, de ugye mostanság próbálunk ehhez visszatérni, hogy vegyszerek nélkül, mert már észrevettük, hogy az nem jó. És a biodinamikus szemlélet az azt mondja, hogy először nézzük meg, hogy a természet ciklusaival harmóniában hogyan tudunk együttműködni, és ne pedig mi találjuk ki egy ilyen tervvel, hogy szerintem mit kéne vele csinálni. Már csak azért is, mert neked lehet egy 40-50 év gyakorlatod, mint segítő vagy gyógyító, de hát az mi ahhoz képest, amit a testben sok milliárd év alatt az evolúció kialakított, mint öngyógyító képességet. Az sokkal jobban tudja, hogy mi a jó neki, meg hogy hogyan gyógyuljon, mint ahogy te elképzelheted az alapján, amit tudsz. Tehát itt a biodinamikus szemlélet ezt jelenti, hogy inkább meghallgatjuk azt, vagy megfigyeljük azt, hogy a test miként akar saját maga természetes módon gyógyulni és változni, és csak ez alá tesszük a segítséget. És azt mutatja a gyakorlat, hogy ez tényleg akkor tud kialakulni, hogyha mi hagyjuk. Tehát, hogyha te kezded el, akkor eleve ez el se kezdődik. Ez olyan, mint amikor egy beszélgetést úgy kezdesz, hogy te dobod fel a témát, hogy milyen látod a foci meccset, és milyen volt. Az egész más, mint hogyha így fordulsz oda, hogy hát látom, hogy valami bánt téged, akarsz róla beszélni, mert én itt vagyok, és meghallgatlak téged. Így a figyelmemmel támogatom azt, hogy te elmondhassd, hogy veled mi van, és ahogyan te verbalizálod, lehet, hogy eljutsz a megoldásig. Ha kérdezek, akkor is csak annyit kérdezek, hogy értem, és mit akarsz ezzel csinálni. És utána hogyan tovább. Tehát, hogy nem manipulálom, hanem csak segítek neki, hogy ő vagy rájöjjön, hogy mit kéne csinálni. Hát én ki vagyok én, hogy megmondjam neki, hogy váljon el a férjétől, feleségétől, vagy csináljon ezt vagy azt. Nem én fogom a következményét viselni, hanem ő. És ha valami rosszul sül el, és ő visszajön, hogy hát ezt mondtad, akkor az az érsharam, én mondtam neki. Tehát itt ennél a kezelésnél nem fogunk a nyakunkba ekkora nagy felelősséget akasztani, mert meggyógyítani valakit, hát elég érdekes dolog, hogy így mit jelent a gyógyítás. Az, hogy adok neki valami gyógyszert, és akkor az ott elmúlik, aztán 3 év múlva meg a májával esetleg probléma van, akkor meggyógyítottam őt. Számomra a gyógyulás az egyedül a tudatossá válás, a tudatosabbá válás. Ez az egyetlen gyógyulás. Minden más az jön, megy, és a végén mindenki meghal. És akkor most így igazából mit is csináltunk? Hát, ahogy mi nem emlékszünk a dédszüleinkre, meg nem szoktunk gondolkodni róluk, 100 év, és semmi nem marad utánunk. Miért éltünk? Talán annyi értelme van az életünknek, amennyit a tudatosság terén segítettünk másoknak, és talán az egész emberiség össztudatosságát a jelenlétünkkel, az életünkkel emeltük. Ez maradhat utánunk, de a gyerekeink is meghalnak, meg az ő gyerekeik is. Tehát az élet értelmének ez adhat egyfajta keretet, hogy a tudatossá válás. Szerintem. Aztán mondjatok jobbat.